Édes, krémes és gyümölcsös. Ez a mai nap szent háromsága. Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma megmutatom, hogy milyen finomságokat készítettem az előző videóban bemutatott házi leveles tésztából. A krémhez egy tálba öntünk 400 g krémsajtot, ami nem kell, hogy mascarpone legyen. Az Aldiban kapható krémsajt tökéletes alternatíva a mascarpone árának töredékéért. Hozzáadunk egy csomag vaníliás cukrot, 80 g kristálycukrot, és egy kis kanálnyi vaníliaőrleményt vagy kivonatot, és alaposan elkeverjük. Ha már sejmes a krém, akkor belereszeljük egy egész citrom héját, és azzal is alaposan elkeverjük. Felhasználásig hűtőben tároljuk. A házi leveles tésztát használat előtt nagyjából 10 perccel kivesszük a hűtőből, majd 2-3 mm-esre nyújtjuk. Négyzeteket vágunk a tésztából, de ha esetleg nem egyformák, akkor sem történik tragédia, a második receptnél majd látjátok, hogy miért. A szebbeket a 4 sarkánál bevágjuk, ügyelve, hogy azért középen hagyjunk érintetlen területet is. Teszünk egy kis kanálnyi krémet a közepére, majd mindegyik vágásnál behajtjuk az egyik csücsköt rá a krémre, és kissé le is nyomkodjuk. Egy fél kis kanál krémet helyezünk a behajtott részekre, majd ráteszünk egy szép szem áfonyát. Ha szeretnétek, használhattok meggyet vagy cseresznyét is. További áfonyaszemeket helyezünk a krémre, és a többi négyzettel is ugyanígy járunk el. Ha nem szeretnétek az átrakással bajlódni, mint ahogy én tettem, akkor az egész procedúrát csinálhatjátok a már sütőpapírral bélelt tepsin is. Egy felvert tojással megkenjük a tésztát, közben pedig előmelegítjük a sütőt 200 fokra légkeverés nélkül. Egy-egy csipet cukorral megszórjuk a tésztákat, hogy finom ropogósak legyenek, és mehetnek is a forró sütőbe nagyjából 15 percre. A második süti már sokkal rusztikusabb, így nem kell, hogy tökéletesen szép formájuk legyen. A tésztát egy késsel kissé bevagdossuk a széleitől nagyjából fél centiméterre, de nem kell, hogy átvágjuk a tésztát, bár az sem probléma, hogyha mégis átvágjuk. Sütőpapírral bélelt tepsire helyezzük, és lekenjük a korábbról megmaradt felvert tojással. Ezeket is megszórjuk kevés cukorral, és átállítjuk a sütőt légkeverésre, de a hőfok marad az előző 200. Nagyjából 5-7 perc alatt aranybarnára sütjük.
Ha kicsit kihűltek a tészták, akkor ráhalmozunk egy keveset a krémből mindegyik tetejére, lehetőleg úgy, hogy a bevágások között maradjon a krém, majd olyan gyümölcsöt teszünk rá, amilyet csak szeretnénk. Ha elkészült az összes süti, akkor utolsó lépésként megszórjuk őket porcukorral. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor iratkozzatok fel és készítsétek el ti is. Jó sütést, jó étvágyat és további szép napot kívánunk!